mindenki győzött! Ön, mint színpadmester, mire kellett odafigyelnie? Hát tulajdonképpen a színpadmesternek arra kell elsősorban figyelni, hogy a színpadon minden rend legyen, és a szereplőket kiszolgálni. Tehát itt a fő tevékenység az, hogy a szereplők a lehető legkisebb izgalommal menjenek fel a színpadra, tehát az, hogy helyén legyen a díszlet, kellék, időbeosztás, hangosítás, és hát szólítani őket, és főleg a próbák. Tehát nagyon-nagyon sok múlik azon, hogy az előadás előtt milyen szinten tudnak próbálni. Az a 15 perc, amit a szervezők rendelkezésükre bocsátottak, az kevés. Viszont ahhoz, hogy effektíven ki tudják használni az időt, ahhoz segítségre van szükségük, és ebben iparkodtam segíteni a beállításokba, a színpadbejárásra, már hogy ugye nincs mód az egész darabot lefuttatni. Tehát kiszolgálni a szereplőket, a csoportokat, és természetesen odafigyelni a közönségre, és minden egyébre is. A gyerekek hogy fogadták a lezárást? Milyen érzelmek voltak bennük? Hát úgy, mint mindig. Most már nem is tudom, hányadik Dunamenti tavaszon veszek részt. Az arcukon látszik a boldogság, meg elégedettség. Még annak is, aki, hát most majdnem azt mondtam, hogy csak kisebb díjat kapott, de a Dunamenti tavaszon nincsen kisebb díj. Ahogy a szervezők fölkérésére, mint kisbíró is kihirdettem a zárónapnak az eseményeit, ott is mindig azt hangsúlyoztam, hogy mindenki győzött ezen a fesztiválon, és erre a mondatra kitört az üdvrivalgást, az mindent elmond.